Ez a világ legnagyobb digitális kamerája. 3,2 gigapixeles felbontású szenzora van a kamerának, ami olyan részletes, hogy egy tőlünk 24 km-re lévő golflabda is jól látható lenne vele. Mellesleg akkora, mint egy személyautó, és körülbelül 3 tonnát nyom. 201 darab CCD szenzorból áll össze a kamera síkja, amely egy elképesztően összetett rendszert alkot. Ahogy a videón látszik, különböző színűek ezek a CCD-k, de miért van ez? Azért, mert két különböző cégtől rendelték be egy időben ezeket a szenzorokat, ugyanis az előállításuk elképesztően sok időt vesz igénybe, és ezzel éveket spóroltak. Persze önmagában ez még nem képes fotózni, ezért egy óriási teleszkóppal építették össze, Chilében, egy közel 2700 méter magas hegy tetején. Ez egy közel 20 éves projekt eredménye. Képeket valójában készíteni csak valamikor idén nyáron, vagy akár 2026-ban fog elkezdeni. Apropó fényképezés. Az óriási redőnyzár 0,9 másodperc alatt képes kinyílni és becsukódni, ez elképesztő sebesség ahhoz képest, hogy mekkora lamellákról beszélünk. Ezt figyeld, hogyan tisztítják az óriási frontlencseit a szenzornak. Szén-dioxid havat folynak rá, ami lepattintja a port a felületéről, de mégsem tesz kárt abban. Egy picit iparibb, mint az általunk forgalmazott szokványos lenzben. Gondoltad volna, hogy a fotózásnak ilyen tudományos szintje is van? Hasonló érdekes rövid tartalmakért kövess be az oldalunkat!